József Attila fordítása, Zárias táncú, ha eljönnél. Ha eljönnél, a házon koszorúba libbennének a galambok, s a nap ösvények mellett a földre szorulva megcsókolná a sejem papucsodat. A méhes elszalajtana egy méhet, hogy kis köcsökben mézet hozzon át, s a féllábukon álló almafák susogásukkal kínálnának téged. S kérném kezed, mely ékesítve csattal mondanám, gyere, sétáljunk a rétnek, hol a kaszások vígan fütyörésznek, s a szemükben derül a fürge nappal. Bolyonganánk a nedvező mezőben, hogy lásd, amint nyit virulni a reggel, és hallgatnád a friss és nyers hüvekkel, hogy zümmög, dong az élet ébredőben. A búzából a nap sárgálva nőne, s apró vizek ezüstenének messze, te tiszta tájat gyűjtenél szemedbe, s tested, mint érben, a fényben fürödne. Egy dűlőnél megtörne derekad, megdézsmálnád a tüskebokor szedrét, s egy vadkökényről fonatot szednéd, mint táncos díszt, a gyengébb ágakat. Elmorzsolnál egy kalászt, hogy lásd, telte, érette már, nem pestie üszög, s egy szöcske, meg egy fekete tücsök egymás hegyében törnek kebele. Ökrökre bukkannánk a domb alatt, s ferde csípőjű csupasz bivajokra, s az izzó dél fehér csóvákat dobna a hátukra, mint puha sálakat. Megfordulna az út, hogy visszajöjjön a mezei ház mellé, s mi engednők, hogy pirult, fáradt testünk, melyben megnőtt a vágy, a sűrű árnyékban letőjön. Ha a szürkületet kondít sok kolomb, nehéz délekkel, melyben mély alázat, az Istent látnók lebegni az ágak között hasított madárszárnyak.